Mennyi lesz? 69 cent. És a benzin? Maguk felé gyakran esik az eső? Mi az, hogy mi felénk? Látom, hogy Dallasból jött. Mi köze magának ahhoz, hogy honnan jövök? Amigo. Nem akartam én semmi rosszat. Nem akart semmi rosszat. Csak udvariasságból kérdeztem. Ha ez a válasz nem elég magának, nem tudom még mit tehetnék. Lesz még valami? Nem tudom. Lesz még? Valami baj van? Mivel? Bármivel. Ezt maga kérdezi tőlem. Van valami baj bármivel? Nos, lesz még valami? Ezt már kérdezte? Sajnálom, de be kell zárnom a boltot. Be kell zárnia? Igen, uram. Hánykor szokott zárni? Mostanában. A mostanában nem pontos válasz. Hánykor zár? Általában sötétedéskor. Öregem maga össze-vissza beszél. Tessék? Mondom, maga össze-vissza beszél. Hánykor szokott lefeküdni? Tessék? Kissé, mintha süket volna. Hány órakor szokott lefeküdni? Úgy 9:30 körül. Igen, általában úgy 9:30 körül. Akkor visszajöhetek. Miért jönne vissza akkor, hisz zárva leszünk? Igen, tudom. Nekem most be kell zárnom. A szomszédos házban lakik? Igen, abban. Egész életében itt élt? Nem, az a ház eredetileg az apósomé volt. Tehát beházasodott. Sok éven át éltünk a texasi Templeben. Ott nőttek fel a gyerekek. Templeben? Csak 4 éve költöztünk ki ide. Tehát beházasodott. Hogyha így akarja mondani. Nem akarom így mondani. Egyszerűen így van. Mi volt a legértékesebb, amit érmefeldobással vesztett? Tessék? A legtöbb, amit elvesztett érmefeldobással. Nem tudom, tényleg nem. Válasszon. Én? Igen. Te miért? Fej vagy írás? De előbb tudnom kéne, hogy mi a tét, nem igaz? Csak válasszon. Én nem dönthetek maga helyett. Az nem lenne fair. De én nem tettem fel semmit. De igen. Feltette az egész életét, csak nem tudott róla. Tudja, mikori ez az érme? Nem. 1958-as. 22 éve forog közkézen, igen. És most itt van. Kétesélyes fej vagy írás? Rajta maga választhat. Még nem mondta, hogy mit nyerek, ha eltalálom. Mindent. Hogy? Akkor megnyer mindent. Rajta. Jól van. Legyen fej. Ügyes. Ne tegye a zsebébe. Tessék? Ne tegye a zsebébe a szerencse pénzét. Hát akkor hová tegyem? Bárhová, csak a zsebébe ne. Összekeveredik a többivel, és közönséges érme lesz. Persze, az is.